Tehát a konyha eszközei. Az első dolgunk egy fokhagyma nyomó, fokhagyma préselő, a használata, ebbe bele kell rakni a megpucolt fokhagymát, rácsapod a kis fejét, és már nyomod is, és innen kijön a finom fokhagyma, és sokkal zamatosabb lesz az elkészített ételünk. Következő eszközünk egy krumpli püré csináló, krumpli pépesítő, a megfőtt krumplit ezzel lenyomogatva tudod megcsinálni a krumpli pürét. Szóval még egyszer, a megfőtt krumplit, ennek a segítségével tudod pépesíteni krumpli pürévé. A harmadik eszközünk egy hagymavágó. Hagymavágó úgy működik, hogy beleszúrod a hagymába ezt a hagymavágót, és szépen a nagy kés segítségével kis darabokra és szeletekre tudod így vágni, majd megfordítod, és így is felszeleteled. Így már meg is találtam a negyedik eszközünket. Az ötödik eszközünk pedig a csipesz, ennek a segítségével tudod a húst megforgatni.